Az új világ. Mégis hogy lehetséges ez? Mi történt? Emily rémült szavai zengték be a helyiséget. Össze volt zavarodva. Csupán néhány perce menekültek meg varázslatos módon egy szörkutya elől, így még elég ideges volt. Hihetetlennek tűnt számára az egész. Nem tudta felfogni, mégis hogy a fenébe tűntek el a házukból, és bukkantak fel egy másikban, egy röpke pillanat alatt. A lány gyanakvón nézett a srácra, magyarázatra várva. Nyugodj le, Emily, itt biztonságban vagyunk. Próbálta csitítani Jack a lányt, ám nem sok sikerrel. Emily ide-oda járkált a helyiségben, közben az ujjait tördelgette. Az idegességét próbálta levezetni, ám olyan feldúlt volt, hogy most ez sem segített rajta. Hogy kerültünk ide? Mi volt az a fenevad? A lány szinte már kiabálva tette fel kérdéseit. Nem tudta visszafogni magát, egyszerűen kitörtek belőle a szavak. Ezt pedig az érzelmei csak fokozták, s a szemei már könyben úsztak. Te jó ég! Jenna halott! Emily belehuppant a szobában lévő kis fotelba. A hirtelen ért vesztesség érzése azonnal szíven találta. Nem akart sírni egy idegen előtt, így nehezen, de magába folytott a gyászát. Emily, nagyon sajnálom, de most meg kell próbálnod lenyugodni. Mindent el fogok magyarázni. Jack lágyan és higgadtan beszélt a lányhoz. Ez láthatólag enyhített egy kicsit a feszült helyzeten. Emily nagyokat sóhajtott, és miután úgy érezte, hogy képes megszólalni, meg is tette ezt. Mégis ki vagy te, és honnan tudod a nevemet? Már mondtam, Jack vagyok. És onnan tudom, hogy te ki vagy, mert a legfőbb feladatom a védelmed, közölte rámutatva a lányra. Emily csak meghökkenve merett a számára idegen srácra. Ezt meg hogy értsem? A lány hihető magyarázatra várt. Remélte, hogy most már végre megtudja, hogy mi folyik ott. Jack sóhajtott egy nagyot, majd finoman szólt a lányhoz. Mennyit olvastál apád leveléből? Ez most miért fontos? Vágott vissza egy kérdéssel a srác felé. Az persze továbbra is várta, hogy megkapja a megérdemelt választ, így Emily végül kibökte azt. Csak az elejét. Kémtelen voltam tovább folytatni, olyan zagyvaságokról írt. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy amit írt, abból minden egyes szó igaz? Vetette fel Jack, mint egy a levél védelmére szánt próbálkozásként. Az nem lehet, rázta meg a fejét Emilia kijelentése közepette. Az előbb mentettelek meg egy pokolkutyától, azzal, hogy ide teleportáltam magunkat, közölte Jack a nyilvánvaló tényt. A lánynak most jutott el a tudatáig, hogy hogyan kerültek ide. De te hogy? Ezt akartam elmondani. Tudod, az őrangyalod vagyok. A lány nem tudta, mit feleljen. Amit a srác közölt vele, az őrültségnek tűnt. Természetfeletti lények nem is léteztek. Talán még ez a Jack sem volt normális. Ez nem lehet igaz. Biztosan csak álmodom. Próbálta nyugtatni magát a lány. Valósággal rettegett attól, hogy nem fog erre logikus magyarázatot találni. Eddig életében minden simán ment. Nem történtek körülötte váratlan események, meglepő dolgok. Egyszerűen és normálisan teltek a mindennapjai. Erre jött ez a nap. Ajne, talán megőrültem. Emily a fejéhez kapott. Ő naív, azt gondolta, hogy nem válik olyanná, mint az apja. Ám úgy tűnt, hogy ez nála is bekövetkezett. Megmagyarázhatatlan dolgoknak volt a szemtanúja, amiket senki más nem látott rajta kívül. Bár annak jobban örült volna, ha ez csak egy rossz álom lenne. Abból legalább felébredhetne. Hé, figyelj! Ez a valóság, hidd el! Győzködte a lányt ez igazáról a fiú. De Emily most túlságosan zaklatott volt ahhoz, hogy felfogja Jack szavait. Egyedül létre, és egy kis térre volt szüksége. Felpattant a kis fotelből. Frusztrálta a srác jelenléte, és kicsit el akart szabadulni mellőle. El kell tűnnöm innen, gondolkodott hangosan Emily, és már meg is indult. Nem mehetsz el, kiáltott utána Jack. Emily azonban úgy tett, mintha meg sem hallotta volna a felszólítást.
Kirontott a szobából, így a fiú kénytelen volt a nyomába eredni. A lány a kijáratot keresve sétálgatott a házban, nyomában az angyalnal. Ám hiába is próbálkozott a kijutással, nem sikerült neki. A 2 bejárati ajtó zárva volt, az ablakokat pedig képtelen volt betörni. A szökése kísérletei hiába valónak tűntek. Nem volt menekvés, fogoly volt. Úgy érezte magát, mint a börtönben lett volna. Emily továbbra sem kívánt egy légtérben maradni Jackkel, így berohant a fürdőszobába, és bezárta maga mögött az ajtót. Hallotta, hogy a srác szólongatta párszor, de nem törődött vele. Helyette körbe pillantott. Egy nem túl nagy, de szép helyiség fogadta őt. A fürdőszoba belseje igényesen volt kicsempézve. A kék és fehér színek harmóniája dominált. Pont amiket szeretett. A mosdókagylóhoz fáradt, és gyorsan megmosta az arcát hideg vízzel. Majd még egyszer. Kellemesen frissítő érzés volt ez. Jól esett neki. Miután megtörölte az arcát egy törőközővel, a tükörbe merett. Ugyanaz a kerek arcú, kékszemű és világos barna hajú lány nézett vissza rá, mint eddig. Kívülről legalábbis. A buli óta ugyanis valami megváltozott benne. Már nem egészen volt önmaga. És ez nem csak, hogy bosszantotta, de kicsit meg is rémítette Emilyt. Sóhajtott egy nagyot, elűzve az újra feltörni készülő zavaros gondolatait. Most már jobban volt. Érezte is, ahogy szívverése lassulni kezdett. Kérlek, Emily, legalább csak olvasd végig. Hallotta meg Jack hangját az ajtó túloldaláról. Oldalra tekintett, és látta, hogy egy boríték csusszant be az ajtó alatti résen keresztül. Emily sejtette, hogy mi lehetett az, de továbbra sem vágyott annak az írólmánynak az elolvasására. Azonban, ahogy lassan kezdett észhez térni, kezdte belátni, hogy muszáj lesz. Az események, amiket átélt, túlságosan valóságosnak tűntek ahhoz, hogy ő azt képzelje, vagy álmodja. Ezt be kellett ismernie magának. Ez pedig azt jelentette, hogy maradt a lehetetlen. A természet feletti magyarázat. Ezt pedig a fiún kívül csak a levél hordozta magában. Halkan az ajtóhoz ment. Kezébe vette a borítékot, majd feltépte azt, és nekidőlve az ajtónak helyet foglalt a kövön. Most kezdte el másodjára olvasni a levelet, ám az elejét csak átfutotta. Jól emlékezett még a bevezetőre, apja bocsánatkérésére, a meséjére, miszerint ők látók, az angyalok és démonok létezésére állító mondatra, no, és persze arra a bizonyos Baltazára. Aztán elért a még elolvasatlan részhez. Ez a fegyver képes bármivel és bárkivel végezni. Ezen kívül persze még más ereje is lehet, ám ezt senki sem ismeri pontosan. Minden esetre az eszköz az ő előnyére válna, mert ezzel akkora hatalma lenne, amivel irányíthatná az egész világot. Így meg tudod érteni, hogy miért érdekli őt ennyire, amióta nemrégiben tudomást szerzett róla. De szerencsére fogalma sincs arról, hogy hol találhatná meg. Sőt, nem csak neki, de semmelyik démonnak vagy angyalnak sem. Ezt a titkot egyedül a látók tudják. Évszázadokon keresztül adták egymásnak a fegyverhez vezető út kulcsát. Mint sejtheted, ez végül hozzám is eljutott. Sajnos nem tudom, mennyi időbe telik Baltazárnak és a démonjainak, hogy lenyomozzanak és megszerezzék tőlem a szükséges információkat. Minden esetre egyesével rejtettem el a kulcs darabjait különböző címeken. Az elsőhöz vezető nyom a lent megadott címen található. Emily, fontos tudnod, hogy eddig még senki sem találta meg a fegyvert, így senki sem tudja, hogy hogy is néz ki. De meg kell találnod. Ez a sors feladatod. Neked kell rálelned, mert te különleges vagy. Mindannyiunk közül, ha valakinek a kezébe kell kerülnie, az a tiéd legyen. Nem hagyhatod, hogy Baltazár kaparincsa meg előbb. A világnak szüksége van rád. Számítok rád, kis angyalom. Apu. A levél legvégén tényleg ott volt egy cím, ami London egy közelebbi külvárosi részében lehetett. Ám ez nem számított. Végre kiderült az igazság. Nagy kő esett le a lány szívéről, ahogy befejezte a levelet. Az apja mégsem lett öngyilkos, s noha ezt csak ő tudta, akkor is örült ennek az információnak. De ezek szerint elkapták őt, és emiatt a fegyver miatt végeztek vele.
Az apja pedig most tőle kérte, hogy ne csak megvédje ezt a tárgyat, de még keresse is meg. De miért pont ő? Ha elhiheti mindazt, ami a levélben volt, akkor még meg annyi olyan látó volt, mint ő. Mi olyan különleges ő benne? Mire képes ő, amire más nem? Az apja miért küldené előtt egy ilyen veszélyes feladat elvégzésére? Honnan szedte egyáltalán, hogy Emily szembe merne szállni a démonokkal? Igaz, hogy már látott filmeket, amikben ilyen természetfeletti lények voltak, de sosem hitte volna, hogy ezek a valóságban is létezhetnének. Vagy hogy ő ennek a részese lesz. Minden esetre válaszokra volt szüksége. Ezeket pedig csupán egy valaki tudta megadni neki az ajtó túloldalán.